Második adarú. Hol volt, hol nem volt, hetet hét országon túl, az óperenciás tengeren innét volt egy rengeteg nádas. Rengeteg nádas két szélén egy-egy kis házikó. Az egyikben lakott egy daru egymagában. A másikban egy vadkacsa, az is egymagában. Bizony, egymagában, nagy szomorúságban. Egyszer mit gondolt, mit nem, azt gondolja magában a daru, s ahogy gondolta, úgy el is krúgatta. Hey, szegény virág, vetett ágy! Sem apám, sem anya, e világon senkim sincsen. Épp a dohány sem ér az ilyen élet. Folyton unatkozom, sosem mulatozom. Én bizony megházasodom. Sokat nem teketóriázott. Kicsípte magát kényesen, s elindult egyenesen a nádas túlsó szélére a vadkacsa kicsi házához. Ottan be is kopogtatott. Itthon van a kacsa nagyság? Itthon vagyok, daru úrfi. Eljönnél-e hozzám feleségnek? De hogy mennék, daru úrfi? Hosszú a kend lába szára, annál kurtább áll a szárnya. Még megjárná a menése, de lassú a repülése. Ugyan bizony, mit gondoltál, mikor hazúról elindultál? Hogyha hozzád mennék, nem volna mit ennék. Fel is út, le is út, arra van a gyalogút. Hazament búsan a hosszú lábú daru. Hullott a könnye, mint a zápor eső. Ilyen csúfság nem esett még véle, hogy ő ezt túlélje. De amint elment a hosszú lábú daru, gondolkozni kezdett a kácsa. Elnye, elnye, de nagy bolond voltam, hogy a darut kicsúfoltam. Hát élet az én életem, de hogy élet, ez nem élet. Háj, nincs nagyobb nyomorúság, mint az egyedül valóság. Mit gondolt, mit nem? Elment a daru házához, szégyenkezve beállított hozzá, s mondott a nagy szemérmesen. Daru úrfi, itt vagyok, ragyogok, s ha úgy tetszik, örökre itt maradok. Igen, felelt daru úrfi. Jó lesz tovább igazodni, nem akarok házasodni. Hely, Istenem, megtartom, hová lett a sótartó? Kitámolygott nagy szégyenkezve kácsa nagysága. Csoda, hogy el nem süllyed szégyenében. Még csodább, hogy meg nem pukkad mérgében. Egész úton így kesergett magában. Nekem ugyan megesett, a szemem majd kiesett. Háp, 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 megcsúfolt a hosszú láb. De még fenn haza sem ért a kácsa, daru úrfi vakarta a fületövét. Nem a másét, de az övét. Hely, de milyen bolond voltam, hogy a kölcsönt visszaadtam. Itt volt a jó alkalom, s most ölhet az unalom. Nosza, uccu, szette-vette, lábát nyaka közé vette, s meg sem állott odáig, kácsa nagyság házáig. Kopogtatott jó hangosan, beállított nagy gangosan, s mondta, amint következik. Kácsa nagyság, bolond voltam, a dolgot jól megfontoltam. Ha úgy tetszik, kis angyalom, legyen meg a lakodalom. Ugyanúgy, szólt a kácsa gúnyosan. Elmennél bizonyosan? Ó, de szép, ó, de szép, eszem azt a kis eszét. Fel is út, le is út, arra van a gyalogút. Mit teheted, daru úrfi? Szégyenkezve, leforrázva, elkullogott, s keservesen krúgott. Rúgott. Krá, krú, krí, jaj nekem, bánat az én életem! Mondjam tovább? Ne mondjam. Alig ért haza, kácsa nagysága dolgot ismét meggondolta. Megfontolta, meghányta vetette, magát rendbe szedte, s meg sem állott odáig, daru úrfi házáig. Kopogtatott. Hát
kopogtatott. Itt vagyok, ragyogok, mint a fekete szurok. De Darulfi visszavágott. Szurok, murok, petrezselyem, a házasság veszedelem. Inkább az unalom, nem lesz lakodalom. Mondjam tovább. Nem mondjam. Így megyen ez napról napra, hétről hétre, évről évre. Daru a kácsához, kácsa a daruhoz. Folyton járnak, áznak, fáznak. Öli őket az unalom, mégsem lészen lakodalom.